Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hungarian ebook before it's gone. When learning a new language, everyone should have an ultimate goal to work towards. Whether you want to be able to connect with a relative, easily order food while traveling, or go somewhere new, having an end goal for your learning can be very motivating. A popular but challenging goal is being able to speak like a native speaker. It's difficult to measure exactly when you reach this goal, and it's not something you can pick up using textbooks alone. So how do you work on making your speech more natural? That's what we're going to look at today. Here are 3 tips to help you practice talking like a native speaker. Number 1, focus on vocabulary. If your goal is to speak like a native, you might be really focused on speaking quickly or using as many complex grammar patterns as possible. But in our native languages, we're not always trying to speak as fast as possible, and we use complex grammar patterns when necessary, not to show off. Vocabulary, however, is extremely important to expressing ourselves naturally. Your choice of words can reveal a lot about you and your understanding of the language. Most learners have had the experience of using a phrasebook or a dictionary to find a word they want to use, trying the word in conversation, and getting a look of confusion from the native speaker. In some cases, although your word choice may be grammatically correct, the word may be inappropriate for the situation or totally unnatural. This is especially important in business and other formal situations, where the right level of formality and professionalism is key. Being able to understand nuances in vocabulary words can also help you understand relationships between people just by listening to the conversation. Try to listen to many different types of conversations. Listen to how people talk to their friends, their superiors, and in customer service situations. This will give you a better idea of how to talk to others naturally. In some languages, you can omit words from sentences or use more direct communication styles. It's important to be aware of these things so you can apply them yourself. Colloquialisms and slang are also commonly used in most languages. As this sort of vocabulary is always evolving, it can be difficult to keep up with the latest words. Talk with native speakers and consume media in your target language to make sure you pick up these kinds of expressions. Media is a great resource for your learning. Ultimately, knowing the appropriate vocabulary to use for each situation will really help you sound more knowledgeable. Number 2, perfect your accent. With every language, there are unique pronunciation and intonation challenges. Some languages are tonal languages, and a change in pitch can completely change the meaning of a word. Then there's the fact that most countries have multiple dialects, and so people from one area of the country may sound different from those in another. So what is the best way to listen to a wide range of accents and different pronunciations? Video and audio resources are a great way to do this. YouTube is a perfect place to start because people from all kinds of different backgrounds upload videos to the platform. You can watch educational videos, daily life vlogs, cooking shows, a travel series, whatever interests you. Pay attention to the different ways people speak. Everyone is unique. And then practice speaking like them. This kind of practice can help you sound more natural. One note, please be aware of the type of resources you're using. For example, if you find a video where a speaker uses a rare dialect, it might not be a good idea to use that for your pronunciation practice, unless you have a special reason for studying a specific accent. As a general rule, it's best to try to search for practice resources that use a standard form of the language you're studying. Number 3, copy what you hear. Do you remember how you learned to speak as a child? We rarely learned new words just listening to them, or reading after we learned how. When we were little kids, we imitated the sounds we heard by repeating the sounds out loud. While you're talking to a friend, watching videos, or listening to audio in your target language, you can do this to try and replicate the way they speak. Doing this will help you work on mastering the flow of the language, your accent, intonation, and pronunciation. Of course, you might also pick up some new vocabulary this way. Make sure to repeat new words often. It's a great way to make sure you remember them. Try doing this using a number of different mediums and sources. That way, you'll be exposed to the diversity that the language offers and master the fundamentals of pronunciation.
For example, you can watch and imitate several different YouTube videos and audio CDs, but try a few different sources, like different creators or different audio types, to make sure you experience a wide range of communication in your target language. If you're using our language learning program, you can even get your own teacher with Premium Plus. Your teacher can answer questions, give assignments, and even listen to your recordings and give you advice on pronunciation. Completing these kinds of lessons with a native teacher can really boost your confidence in your speaking skills. Becoming able to speak like a native is a popular goal for many people learning a new language. It feels great to be able to communicate smoothly, especially when the people you're talking to expect basic level sentences or broken communication. Try using the tips we've shared in this video to work on improving your speaking skills. Of course, it'll take time and persistence, but the reward will be more natural communication. And for even more tips on speaking, check out our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to have you speaking in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Sziasztok, Lívia vagyok! Minden olyan népnek, amelynek több mint 1000 éves történelme van, a kultúrája és a művészete is ugyanolyan hosszú időre nyúlik vissza. Ez alól a magyarság sem kivétel. Ha többet szeretnél tudni a magyar kultúráról, akkor maradj velünk és nézd meg, hogyan ünneplik Magyarországon a Magyar Kultúra Napját január 22-én. Minden magyar ember, aki külföldre utazik, a magyar himnusz zenéjének a kottáját is viszi magával. Hova van lejegyezve a kotta? A videó végén megmutatjuk a választ. 1823. január 22-én Kölcsey Ferenc költő papírra vetette legnagyobb horderejű költeményét, a himnuszt. 1989-ben a Magyarországgyűlés törvényben hirdette ki, hogy Kölcsey Ferenc himnusz című műve Magyarország hivatalos nemzeti himnusza. Nem véletlen tehát, hogy 1989 óta a himnusz születésnapja a Magyar Kultúra Napja is egyben. Az ezen évfordulóval kapcsolatos események remek alkalmat adnak a magyarságnak arra, hogy felszínen tartsák évezredes hagyományaikat, és ne hagyják feledésbe merülni a régmúlt nagy művészeit és kulturális értékeiket. Ezen a napon a kulturális élet bármely területére kíváncsi érdeklődő talál magának tartalmas kikapcsolódási lehetőséget. Országszerte művészeti kiállítások, múzeumi tárlatok, levéltári gyűjtemények, színházi bemutatók gondoskodnak róla, hogy a közönség jobban megismerkedjen a magyarság kultúrájával, hagyományaival, neves művészeivel, a honfoglalástól kezdve egészen napjainkig. A hagyományőrző rendezvények régi mesterségeket mutatnak be, a táncházakban magyar néptáncokat, körtáncot, csárdást tanulhatunk. A felolvasó esteken pedig találkozhatunk kortárs írókkal, költőkkel, kritikusokkal. A Magyar Kultúra Napján adják át a művészeti és kulturális élettel kapcsolatos legrangosabb kitüntetéseket, illetve 1993 óta az oktatással és a pedagógiai munkával járó díjakat is. Ezek a díjak állami kitüntetések, amit azoknak adományoznak, akik valamilyen kimagasló eredménnyel, teljesítménnyel vagy alkotással tűntek ki, művészeti vagy oktatási szakterületükön. Természetesen az elismerés és az emlékplakett mellett anyagi juttatás is jár. A nemzetközi sportrendezvényeken a magyar himnuszt a hossza miatt legtöbbször nem játszották le elejétől a végéig. Ezért a Magyar Olimpiai Bizottság készített egy 90 másodperces változatot, így 2013-tól az aranyérmes sportolók a teljes himnuszt végighallgathatják. És most lássuk a választ a videó elején elhangzott kérdésre. Az útlevelében. Természetesen nem mindenki maga írja bele, de ha a magyar útlevelek lapjait UV-fényben megvizsgáljuk, láthatóvá válik a himnusz kottája. Hogy tetszett ez a lecke? Tanultál valami érdekeset? A te országodnak milyen régi a kultúrája? Írj nekünk a hungarianpod101.com-on. Viszlát legközelebb! Sziasztok, Lívia vagyok! Tudjátok, hogy mit jelent, hogyha a Márton napi liba sült mellcsontja hosszú és fehér? A mostani videóban a szüreti libáról,
az új bor megkóstolásáról, azaz a november 11-i Mártonnapi szokásokról fogok mesélni nektek. Hol található ma az a város, amit a római birodalom idején Szaváriának neveztek, és ahol Szent Márton született? A videó végén megmutatjuk a választ. Ismerkedjünk meg egy kicsit közelebbről Szent Mártonnal. Szent Márton a római birodalom területén Szaváriában látta meg a napvilágot, időszámításunk szerint 316-ban, egy jómódú pogány családban. Apja kívánságára fiatalon a római légió katonája lett. A legenda szerint 18 éves volt, amikor a lováról leszállva kettévágta palástját, és odaadta egy didergő koldusnak. Nem sokkal ezután álmában Jézus megjelent a koldusnak adott palástban. Ennek hatására Márton megkeresztelkedett, otthagyta a sereget és misszionárius lett. De mi köze van Szent Mártonnak a ludakhoz? Úgy tartja a legenda, hogy amikor időszámításunk szerint 371-ben a Loire menti tó püspökévé választották, Márton a ludak oljába bújt, hogy kitérjen kinevezése elől. A ludak azonban gágogásukkal elárulták a szentet, így kénytelen volt a püspökséget elvállalni. Ezzel kapcsolatos az a szokás, hogy a keresztény országokban a 40 napos adventi böjtöt megelőző nap, november 11-én, azaz Márton napján nagy lakomát csapnak, az egyik főfogás pedig a libasült. A Mártonnapi lakomák másik fontos eseménye az új bor csapraverése. Nem véletlen az egybeesés, hisz épp november elejére fejeződik be a must borrá alakulása. Márton emiatt a nagyobb borvidékeken az új bor védőszentje is. A bor és a liba szorosan összekapcsolódott, számos területen a Mártonludat szüreti vagy préslibának is nevezik. A hagyomány szerint, aki Márton napján spicces lesz az új bortól, azt a következő esztendőben elkerüli a fej- és gyomorfájás. Sok időjárási jóslással kapcsolatos népi hagyomány kapcsolódik a Márton naphoz. Például, ha a libasült mellcsontja hosszú és fehér, akkor havas télre számítanak, viszont ha ezen a napon havazik, akkor enyhe télig érkezik. És most lássuk a választ a videó elején elhangzott kérdésre. Szavária mai neve Szombathely. A Nyugat-Magyarországon az osztrák határ közelében található Szombathely a legrégebbi magyar város. Már időszámításunk szerint 43-ban kolóniarangot kapott a római császártól. Szépsége és hosszú történelme miatt a nyugat királynőjének is nevezik. Hogy tetszett ez a lecke? Tanultál valami érdekeset? A te országodban milyen szárnyasokat esztek? Írj nekünk a Hungarian 101.com-on. Viszlát legközelebb! Sziasztok, Lívia vagyok! Hogy lehet az, hogy az adventi koszorún az egyik gyertya már majdnem teljesen leégett, míg a másikat még meg sem gyújtották? Mit jelentenek a lila és rózsaszín színek az adventi koszorún? Ha szeretnéd tudni a választ, maradj velünk és készüljünk együtt a karácsonyra. A mostani videónk témája a karácsonyt megelőző időszak, azaz az advent. Mire vonatkozik a magyar közmondás? Lassan készül, mint a luca széke. A videó végén megmutatjuk a választ. A karácsonyt megelőző 4. vasárnap meggyújtjuk az első lila gyertyát az adventi koszorún, és kezdetét veszi a karácsonyi ünnepi várakozás. A keresztény kultúrkörben a karácsonyt megelőző időszakot adventnek nevezik, ami latinul annyit tesz eljövetel. Ez természetesen Jézus Krisztus karácsonyi születésére vonatkozik. Ilyenkor sok családban fenyőágakból és 4 darab gyertyából álló adventi koszorút készítenek. A 3 lila gyertya a hit, a szeretet és a remény szimbóluma, míg a rózsaszín gyertya az örömet jelképezi. A gyertyákat egyenként gyújtják meg, minden vasárnap egyel többet. A 4. a karácsony előtti utolsó vasárnap lobban fel. A karácsonyt megelőző vasárnapokat bronz, ezüst és aranyvasárnapnak is szokták nevezni Magyarországon. Ezek az elnevezések a vallási tartalomtól elrugaszkodva inkább a fogyasztói társadalom számára bírnak jelentéssel. Ilyenkor ugyanis a karácsonyi bevásárlókörúton lévő tömegek pénztárcáját megcélzandó, az üzletek tovább vannak nyitva, és az eladók mindent elkövetnek, hogy a szerintük a karácsonyhoz nélkülözhetetlen összes terméket rásózzák a vásárlókra. Országszerte karácsonyi vásárok várják az embereket, ahol forralt borral a kézben lehet körbejárni a különböző portékákat kínáló árusokat.
Az adventi időszakra eső Luca napján, azaz december 13-án volt hagyomány sok helyen a lucaszék készítés. A 9 féle fából készülő széket a legények a december 26-ai évféli misén a kabátjuk alatt lopták be a templomba, és a hagyomány szerint, ha ráálltak, megláthatták a boszorkányokat. Ezután viszont menekülniük kellett, nehogy a boszorkányok széjjel tépjék őket. A zsebükben mákot vittek, és menekülés közben ezt elszórták, hogy amíg a boszorkányok a mákot szedegetik, egérutat nyerjenek. A lucaszéke mellett sok egyéb boszorkányrontással kapcsolatos babona létezett Magyarországon. Az egyik ilyen érdekes szokás volt, hogy a kulcsukba fokhagymát dugtak, egy kést az ajtófélfába vágtak, és a seprűt keresztbe tették az ajtó előtt, hogy a ház teljes biztonságban legyen. És most lássuk a választ a videó elején elhangzott kérdésre. A lucaszékét 13 napig kellett készíteni, minden nap csak egy műveletet végrehajtva. Ha valami nagyon nehézkesen, sok ideig készül, arra mondják, hogy lassan készül, mint a lucaszéke. Hogy tetszett a mostani lecke? Tanultál valami érdekeset? Ti hogyan készültök a karácsonyra? Írd nekünk a hungarianpod101.com-on. Viszlát legközelebb! Sziasztok, Lívia vagyok! 1944. március 19 és 1991. június 19 között 50 000 szovjet katona állomásozott ideiglenesen Magyarországon. Hogy mi volt ennek a hosszú ott tartózkodásnak az oka, és hogyan ünneplik Magyarországon az utolsó szovjet katona távozását, megtudjátok a mostani videóból, ami a Független Magyarország napjáról fog szólni. Tudjátok, hogy hány vasúti kocsi kellett a magyarországi teljes szovjet haderő kivonásához? A videó végén megmutatjuk a választ. Egy kis történelemórával szeretném kezdeni. Mikor az 1944-45-ös esztendőben a Vörös Hadsereg felszabadította Magyarország területét a náci Németország uralma alól, egyúttal megszállás alá is helyezte azt. A szovjet csapatok az 1947-es Párizsi béke értelmében maradtak ideiglenesen Magyarországon. Annak ellenére, hogy 1955-ben a magyarországi szovjet katonai jelenlét okafogyottá vált, a csapatok maradtak, hiszen a szovjet hadsereg továbbra is a szocialista tábor összetartásának leghatásosabb eszköze volt. Ez pedig Hruscsov az 1956-os forradalom leverésekor fel is használta Magyarország ellen. Új helyzetet a 80-as évek végén Gorbacsov szovjet pártfőtitkár fellépése hozott, akinek reformjai megindították a kelet-európai államokban a rendszerváltás folyamatát. Elkezdődött az 50 000 fős Magyarországon szolgálatot teljesítő szovjet haderő kivonása. Az 1989-es esztendő politikai eseményei, mint a vasfüggöny lebontása és a Magyar Köztársaság kikiáltása 1989. október 23-án felgyorsították a csapatok kivonását is, és 1991. június 19-én az utolsó szovjet katona is átlépte a magyar határt. Ezzel 47 év után először nem állomásozott idegen haderő Magyarországon. 1991 óta június 19-e tehát a Független Magyarország napja. Mivel ez a nap nem munkaszüneti nap, így június utolsó hétvégéjén ünneplik a magyarok a szovjetek kivonulását. Például a fővárosban a Budapesti Búcsú nevű rendezvénysorozat keretében Budapest több pontján komoly és könnyűzenei szabadtéri koncertek várják a szórakozni vágyókat. Ugyancsak ilyenkor tartják az 1958-ban kivégzett Nagy Imre egykori miniszterelnök emlékére rendezett koszorúzást is. A valamikori szovjet laktanyák több száz gazzal benőtt épületeikkel manapság leginkább szellemvároshoz hasonlítanak, azonban remek terepet biztosítanak a különböző harci játékok kedvelőinek. Sokban paintball vagy airsoft pálya üzemel, ahol ki lehet próbálni a lövöldözés izgalmait. És most lássuk a választ a videó elején elhangzott kérdésre. A csaknem 100 000 fő katona és polgári személy, a mintegy 27 000 harci technikai eszköz és több 100 000 tonna anyag elszállításához közel 35 000 vasúti kocsira volt szükség. Hogy tetszett a mostani lecke? Tanultál valami érdekeset? A ti országotok függetlenségének is van ünnepnapja? Írd nekünk a hungarianpod101.com-on. Viszlát legközelebb!
Sziasztok, Lívia vagyok! Ha augusztus elején Budapesten jártok, akkor mindenképpen úgy érdemes összeállítani a programot, hogy ne maradjon ki belőle Európa egyik legnagyobb könnyűzenei eseménye, az egyhetes Sziget-fesztivál. Ha nem hallottál még erről a nagyszabású rendezvényről, akkor maradj velünk és irány a sziget! Mit gondoltok, hány munkás dolgozik azon, hogy az év többi napján szabadidőparkként funkcionáló Óbudai sziget egy fesztiválvárossá változzon? A videó végén megmutatjuk a választ. Az első Sziget-fesztivált Diák-sziget néven rendezték meg 1993-ban a budapesti, majdnem 3 kilométer hosszú Óbudai szigeten. Akkor még a fellépők a magyar rock és alternatív zenei élet képviselői közül kerültek ki. Az egyhetes fesztivál sikerét mutatja, hogy 43 000 fiatal volt kíváncsi a közel 200 koncertre, 80 filmvetítésre és 40 színházi előadásra. A következő évben Eurowoodstock néven megtartott eseményt már a világ legjobb fesztiváljává választották, és olyan külföldi sztárok léptek fel, mint a Jethro Tull vagy Frank Zappa. Ezután már nem volt megállás a Sziget Fesztivál csillagának az emelkedésében. Az évek folyamán, ahogy egyre népszerűbb lett a Sziget Fesztivál, röviden csak Sziget, a külföldiek körében is úgy nőtt a programok sokszínűsége és a különböző világsztárok fellépése is. Manapság a rock és könnyűzenei koncertek mellett világzenei és elektronikus zenei produkciók épp úgy megtalálhatók a kínálatban, mint a színházi előadások, irodalmi felolvasások vagy éppen néptáncbemutatók a világ minden tájáról. A közel 20 év alatt 300 forintról 14 000 forintra emelkedett napi belépők ára ellenére a sziget látogatottsága minden évben eléri a 350 000 főt. Mivel a fesztiválnak otthont adó Óbudai sziget Buda és Pest két sűrűn lakott kerülete között fekszik, a rendezőknek minden évben sok problémájuk van a hangos zene miatti lakossági panaszokkal. Ezeket különböző hangszigetelt sátrakkal és zajvédő falakkal próbálják orvosolni, több-kevesebb sikerrel. Ugyancsak sokat fejlődött a fesztiválra érkezők kényelmét kiszolgáló szolgáltatások minősége is. A bankautomaták, éttermek, elsősegélynyújtó helyek, csomagmegőrzők, gyermekmegőrzők, posta, gyógyszertár és nyelvi segítséget nyújtó sátrak mind hozzájárulnak ahhoz, hogy mindenki felhőtlenül szórakozhasson a szigeten, akár egy napra érkezik, akár egy egész hétre. Magyarországon a nyári időszakban az ország több pontján megrendezett fesztiválok óriási mennyiségű szemetet termelnek. A 2013-ban bevezetett visszaváltható, nyeles műanyagsoros pohárnak köszönhetően a fesztivál szezon szemét kibocsátása mintegy 15 tonnával a felére esett vissza. És most lássuk a választ a videó elején elhangzott kérdésre. A Sziget Fesztivál rendezvényeinek otthont adó 55 helyszín, azaz színpadok és hangszigetelt sátrak felépítése több mint 6000 munkás feladata, akik körülbelül 2 hétig dolgoznak az előkészületeken. Hogy tetszett a mostani videó? Tanultál valami érdekeset? Te milyen koncertre mennél el szívesen? Írd nekünk a hungarianpod101.com-on. Viszlát legközelebb! Sziasztok, Lívia vagyok! Van egy sportesemény Magyarországon, amelyik minden évben több mint 1 millió rajongót szegez a tévéképernyője elé, hogy közel 2 órán keresztül azt nézze, hogy a visító lóerőktől duzzadó rakétaformájú versenyautók kergetőznek egymással. Igen, a mostani videónk témája a minden év augusztusában megrendezendő Formula 1 magyar nagydíj. Maradjatok velünk és gáz neki! Ki volt ez az első közép-európai versenyző, aki szerződést kapott egy teljes szezonra egy Forma 1-es csapattól? A videó végén megmutatjuk a választ. Amikor Bernie Ecclestone, a Formula 1 autóverseny atya az 1980-as évek elején elhatározta, hogy Formula 1-es nagydíjat rendez valamelyik szocialista országban, a vasfüggöny mögött, Magyarországon nem sokat tudtak az emberek arról, hogy mi is az a Forma 1. Először Kína, Szovjetunió és Jugoszlávia volt a kiszemelt, de végül Magyarországra esett a választás. 1985. szeptemberében megkötötték a szerződést, amely lehetővé tette, hogy Magyarország is otthont adjon egy Forma 1-es futamnak. Budapest közelében felépült a Hungaroring nevű versenypálya, ami 1986 óta minden évben vendégül látja a száguldó cirkuszt.
Magyarországon az augusztus a legmelegebb és legszárazabb hónap. Nem véletlen, hogy amikor a versenyzőket az augusztusi magyar nagydíjról kérdezik, a válaszuk két szó, forró és poros. De ez nem jelenti azt, hogy nem szívesen versenyeznek a Hungaroringen. A pályát lassúsága és kevés előzési lehetőség ellenére például Ayrton Senna és Michael Schumacher mellett több versenyző is az egyik legjobb Forma 1-es versenypályának tartja. A pályát 2014-ben a versenyzők véleményét kikérve tervezik átépíteni. A Magyar Nagydíj hétvégéje minden évben nagy érdeklődést kiváltó esemény. A budapesti és Budapest környéké utakon gördülő, a versenyautókat szállító kamionkonvojok vonzzák a kicsik és nagyok tekintetét. Természetesen a Hungaroringre vezető utakon és a pálya közelében ilyenkor hatalmasak a forgalmi torlódások. A magyarok tudják, hogy ilyenkor csak annak érdemes arra menni, aki a Forma 1-re kíváncsi, különben jobb más útvonalat keresni. A verseny 4 napja több mint 240 000 nézőt vonz, és több mint 1 millió szurkolót szegez a tévéképernyője elé. A Magyar Nagydíjat a Budapest mellett található Mogyoródon rendezik. A rekordgyorsasággal alig egy év alatt felépített versenypálya számítógépes tervezése a világon egyedülálló volt annak idején. A pálya egy természetes völgyben helyezkedik el, ezért körülötte bárhonnan be lehet látni az aszfaltcsík 80%-át. És most lássuk a választ a videó elején elhangzott kérdésre. A magyar autóversenyző neve Baumgartner Zsolt, aki a Formula 1 történetének első és eddig egyetlen magyar pilótája. 1 évet töltött a Forma 1-ben versenyzőként, és 1 világbajnoki pontot szerzett. Hogy tetszett ez a lecke? Tanultál valami érdekeset? Nálatok rendeznek Formula 1-es futamot? Írd nekünk a hungarianpod101.com-on. Viszlát legközelebb! Want to transform your driving time into language learning time? How much time do you spend in your car every day? 30 minutes? More than an hour? Why not put this huge amount of time to good use? Instead of just listening to the radio during your daily commute, you could be learning a new language instead. Here are 3 easy methods for learning a language in your car. You can put them to use right away with the help of our language learning program. First, you can listen to fun audio lessons by real teachers. Listening to lessons while in the car allows you to focus on the road as you listen and learn. In every one of our 3 to 15-minute lessons, our teachers teach you conversations, new phrases, and cultural points. Audio is the only learning medium that lets you learn and drive safely at the same time, so take advantage of all our audio lessons available. Second, you can set your lessons on autoplay and go hands-free. Our autoplay feature lets you keep your hands on the wheel without even reaching for your device. Just set your lessons to autoplay one by one with our Innovative Language 101 app, and never have to interrupt your focus on driving to switch to a new lesson. Third, you can repeat out loud and speak from your very first lesson. You want to speak a new language too, right? Well, you'll start learning conversations minutes into your lessons. All you have to do is listen and repeat out loud. Our teachers take you step by step through all of the words, phrases, translations, and grammar points. You're even prompted to speak out loud and repeat. The result? You understand it all and can speak your new language. Turn your commute into language learning time and have fun at the same time. Learning doesn't have to be a big commitment, like signing up for a college class. It can be fun and easy. In fact, it's as easy as pressing play. Our language learning programs will do the work for you. And with the exposure you get while driving on your daily commute, you'll be speaking and understanding real-life language quickly. The best part? You can finally learn without even changing your schedule. So if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Welcome to HungarianPod101.com's Magyar nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. Sziasztok, Livia vagyok. Hi, I'm Livia. Nice to meet you. In this series,
we are going to learn basic Hungarian expressions. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, you're going to learn how to introduce yourself in Hungarian. There are only 2 sentences you need to do it, but first it is important to clarify that in Hungarian there's a difference between the formal and the informal language. Let's first see how Hungarian people introduce themselves in an informal situation. Szia, Lívia vagyok. Örvendek. Hi, I'm Lívia. Nice to meet you. Szia, Lívia vagyok. Örvendek. Start by saying Szia. Then say your name and then vagyok. Szia, Lívia vagyok. Finally say örvendek. Szia, Lívia vagyok. Örvendek. And now, let's see the same sentence in formal speech. Jó napot kívánok! Szöllősi Lívia vagyok. Örvendek. Good day! I'm Lívia Szöllősi. Nice to meet you. Jó napot kívánok! Szöllősi Lívia vagyok. Örvendek. So, what has changed from the previous introduction? Let's take a close look at these together. Szia has been substituted with the formal greeting Jó napot kívánok, Hungarian for good day. Lívia vagyok has not been changed. Vagyok stands in both cases for I am. However, during a formal self-introduction, we also say our last name, so I said Szöllősi Lívia. Here, you would say your full name. Note that for Hungarian people, family names come first, followed by the given name. However, you don't have to reverse your name when introducing yourself. You can say örvendek in both situations. One more time. The informal way to introduce yourself in Hungarian is Szia, Lívia vagyok. Örvendek. The formal way to introduce yourself is Jó napot kívánok. Szöllősi Lívia vagyok. Örvendek. And now it's time for Lívia's tips. When you introduce yourself, it's a good habit to shake hands. Jó napot kívánok is a very formal expression. Sometimes people just say Jó napot when greeting each other. Both are polite, so you don't have to worry about making a mistake. Do you know how we say thank you in Hungarian? You learn how to say this and many other words in our next lesson. Legközelebb innen folytatjuk. See you then! Sziasztok! Lívia vagyok. Hi everybody, I'm Lívia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned how to introduce ourselves in Hungarian. In this lesson, we are going to learn how to use good manners as we thank people. Készen álltok? Are you ready? Akkor kezdjük. So let's start. There are several ways to thank someone. Let's start with the easiest. It's just one word. Köszönöm. Köszönöm. Köszönöm means thank you. When saying thank you very much, you just need to add szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen is like saying thank you kindly. During the last lesson, we mentioned both the informal and the formal way of speaking Hungarian. Köszönöm is the more formal way to thank someone. If you want to be more casual, there's another phrase you should use. Köszi. Köszi. Köszi is an abbreviation of köszönöm, meaning thanks. You would use this phrase when talking to friends. How do you answer? It's easy. There are basically 2 different ways to do it. The first is nincs mit. Nincs mit. Nincs mit literally means nothing to thank for, but it is the equivalent of you are welcome. The other way to say you are welcome is the expression szívesen. Szívesen. Literally, this phrase means kindly, but it has become a common and polite way to respond to someone thanking you.
So when someone says köszönöm to you, simply reply with nincs mit or szívesen. Now it's time for Livia's tips. You can use both köszönöm and köszönöm szépen in informal situations. But be careful about köszi, since it is really casual. Don't use it with superiors or people you have just met. Do you know what viszontlátásra means? In our next Magyar Nyelvleckék 3 percben lesson, you'll learn this and other greetings in Hungarian. Legközelebb innen folytatjuk. Sziasztok! Livia vagyok. Hi everybody, I'm Livia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar Nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned how to be grateful to people by saying köszönöm. In this lesson, we will learn some of the most common greetings used in Hungary. Készen álltok? Are you ready? Akkor kezdjük. So let's start. The most commonly used informal greeting is szia. Szia. Szia means hi, hello, or goodbye. We use it when we meet, but also when we leave. We should only use this greeting with friends or relatives. If there are more people present, you should use sziasztok, which basically means hi guys. Now let's continue by discussing the formal way to greet people. Jó napot. Jó napot. Literally, jó napot means good day. In the morning, we say jó reggelt, which means good morning. Jó reggelt. During the evening, we say jó estét. Jó estét. Este is Hungarian for evening, but when saying good evening, you have to say estét. When saying goodbye in formal situations, Hungarian people use viszontlátásra. Viszontlátásra. Viszontlátásra means goodbye. You can also use its shorter form, viszlát, which is less formal. You can say this to a shop assistant, for example. With your friends, you should use szia when speaking to one person, or sziasztok when there are more people present. Szia. Sziasztok. Now you can greet people in many different ways in Hungarian. Let's look at them all again. When meeting older people or someone we don't know, jó napot. When living in a formal situation, viszontlátásra. When living in an informal situation, viszlát or szia. It's easy, isn't it? And now it's time for Livia's tips. In formal situations, Hungarian people commonly greet each other by shaking hands. Girls greet their friends, including guys, with a kiss on both cheeks. Girls, don't be afraid to try it with your Hungarian friends. During the next lesson, we learn the meaning of the phrase beszélsz angolul? Do you already know it? I will be waiting to talk about it with you in our next Magyar Nyelvleckék 3 percben lesson. Sziasztok! Sziasztok! Livia vagyok. Hi everybody, I'm Livia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar Nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned the most common forms of greetings in Hungarian. Do you remember them? In this lesson, we are going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you are asking it in Hungarian, you can be sure that everyone will understand what you are saying, even if their answer is no. Here's the informal way to say it. Beszélsz angolul? Beszélsz angolul? Beszél means to speak.
In Hungarian, verbs change depending on the active voice. You don't have to say the pronoun here, it is already built into the verb. Beszélsz means do you speak. Angolul literally means in English, with angol meaning the English language. Beszélsz angolul? We are now going to make this sentence formal. First, we need to use the formal version of you, which is ön. In this case, you have to include the word in the sentence. Also, we will have to conjugate the verb beszél differently. Beszél ön angolul? Beszél ön angolul? Adding elnézést, excuse me, the sentence becomes even more polite. Elnézést, beszél ön angolul? Elnézést, beszél ön angolul? The responses you will receive could be one of these three. Igen. Yes. Igen. Egy kicsit. A little. Egy kicsit. Nem beszélek angolul. No, I don't speak English. Nem beszélek angolul. Since this last one is a negative statement, we need to say nem before the verb beszél. Notice also that the verb beszélek is slightly different than beszél. Remember, the verb changes depending on the active voice. Beszélek indicates the first person pronoun, meaning I speak. Adding nem in front of it changes the meaning to I don't speak. Now it's time for Livia's tips. For those of you who are not only English speakers, you can obviously use this question with any language you need. Hungarian people study other languages at school, so maybe you will get lucky. Just substitute angolul with olaszul for Italian, oroszul for Russian, spanyolul for Spanish, németül for German. In this lesson, we mentioned the expression elnézést. But did you know that this could also be used as an apology? In the next lesson, we will learn this and other ways to apologize in Hungarian. It's never too late to show your good manners with Hungarian people. I will see you in our next Magyar Nyelvleckék 3 percben. Sziasztok! Sziasztok! Livia vagyok. Hi everybody, I'm Livia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar Nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned the phrase elnézést, beszél ön angolul? Excuse me, do you speak English? We mentioned the word elnézést, which means excuse me in formal Hungarian. In this lesson, we are going to learn how to use elnézést and other words when apologizing in Hungarian. We should use elnézést in formal situations, such as when we are ordering something in bars or restaurants. For example, elnézést, egy kávét kérek. Excuse me, a coffee please. Elnézést, egy kávét kérek. We can also use it when asking a question. Elnézést, merre van a vár? Excuse me, where is the castle? Elnézést, merre van a vár? Sometimes we also hear people say bocsánat, which basically means the same thing as elnézést and can also be used to get somebody's attention. Bocsánat. We can also use the phrase ne haragudjon. You might hear this phrase translated as forgive me in English, but it literally means please don't be angry. Since it's quite formal, it's better to simply use elnézést instead. All of these phrases can be used for either excuse me or I'm sorry. But if you really want to apologize for something, it might be better to use a different phrase. That phrase is sajnálom. It means I am sorry and can be used in both formal and informal situations. Sajnálom. And now it's time for Livia's tips. Please remember that in Hungary, if you accidentally bump into someone, you can use both elnézést and bocsánat, meaning excuse me. Are you able to count in Hungarian? In the next lesson, we will learn the numbers in Hungarian from 1 to 10. I will be waiting for you in our next Magyar Nyelvleckék 3 percben lesson. Sziasztok!
Sziasztok, Livia vagyok. Hi everybody, I'm Livia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned some words used when apologizing in Hungarian, including elnézést and bocsánat. In this lesson, we are going to learn numbers in Hungarian. Yes, numbers, számok, from 1 to 10. And you are going to learn them in only 3 minutes, 3 percben. Are you ready? Let's start. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Okay, now repeat after me. I will say the numbers and give you time to repeat each one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Great job! What is before edge? Do you know? In Hungarian we say nulla. Nulla. You don't have any more excuses. You can give your friends your cell phone number in Hungarian. Let's try it together. We will use the phrase a telefonszámom, which means my number is. A telefonszámom. A telefonszámom 0, 6, 1, 3, 1, 7, 8, 6, 5. Can you read it by yourself? Nulla, 6, 1, 3, 1, 7, 8, 6, 5. Perfect! Now it's time for Livia's tips. When we go to the bank or post office in Hungary, we sometimes have to stand in line with a number. When it's your turn to check out, they call your number. Learn your numbers well so you can be ready. Do you know the Hungarian word for 100? In the next lesson, we are going to learn the numbers from 11 to 100 in Hungarian. Your task now is to practice the numbers we studied in this lesson, from 1 to 10. Sziasztok! Sziasztok, Livia vagyok. Hi everybody, I'm Livia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned the numbers from 1 to 10. Do you remember? In case you don't, I will tell you again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And now, let's continue from 11. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, and finally we have 20. 20. Okay, now repeat after me. I will say the numbers and give you time to repeat each one. 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20. These numbers may seem harder to remember, but you might have noticed that they all start with tizen, which means in the tens. The latter part is the same as the singular numbers. Let's not stop at 20. Counting to 100 is super easy. Now I will give you the tens. 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. The last thing you will learn in this lesson is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the tens and simply add the numbers you learned in the previous lesson. Let's try it out. How would you say 56 in Hungarian? Let's take it step by step. 50 is 50, and then add 6, hot. 56. It's done. Isn't that easy? Let's make another number. For instance, 98. Take 90, 90, and add 8, 8. 98. The only exceptions are the 20s. 20 is 20, but when saying 21, 22, and so on, 20 changes to 20. For example, 21, 21, 22, 22, and so on. Now it's time for Livia's tips. Make sure you pay attention to the pronunciation. For example, 20 is 20 with a long U, but 21 is 21 with the U pronounced short. 4 is 4, but 40 is 40. After only 2 lessons, you are now able to count to 100 in Hungarian. In the next lesson, we are going to put your number knowledge to use. Do you have all the skills you need to go shopping in Hungary? If not, I will be waiting for you in our next Magyar Nyelvleckék 3 percben lesson. Sziasztok! Sziasztok! Lívia vagyok. Hi everybody, I'm Lívia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar Nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned how to count in Hungarian. I hope you spent some time practicing the numbers, because they will come in handy today. We are going to learn how to go shopping in Hungary. Before we go, you need to know how to say, how much is it? Mennyibe kerül? Mennyibe kerül? Are you ready to go shopping in Hungary? Let's go! You see something you like and want to ask the shopkeeper how much it costs. The first thing to say is elnézést. Do you remember what that means? Excuse me. Elnézést. Mennyibe kerül? Elnézést. Mennyibe kerül? If we want to be more specific when asking how much is this and refer to a certain type of object, we need to add the word as, meaning this, and then an article. Now you need to be mindful of the first sound of the word. If it's a vowel, you have to use the article az. If it's a consonant, use a. Elnézést, mennyibe kerül ez a kalap? Excuse me, how much is this hat? Elnézést, mennyibe kerül ez a kalap? Let's see a word that starts with a vowel. Ing. Elnézést, mennyibe kerül ez az ing? Excuse me, how much is this shirt? Elnézést, mennyibe kerül ez az ing? At this point, the shopkeeper usually answers with a price only. For example, 1500 forint. What number is 1500? I'm not telling you. Okay, it's 1500. It costs 1500 forints. Now it's time for Livia's tips. A quicker way to ask how much is to say ez mennyi.
which literally means how much. Even when you ask for a coffee at the counter of a Hungarian bar, you can ask the cashier, mennyi egy kávé? How much is one coffee, please? At this point, can you count forints in Hungarian? We are going to learn how to do this and much more in the next lesson. I'll be waiting for you in our next Magyar Nyelvleckék 3 percben. Sziasztok! Sziasztok, Livia vagyok. Hi everybody, I'm Livia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar Nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned the phrase mennyibe kerül? How much is it? In this lesson, let's see how we could answer that question by counting forints in Hungarian. In Hungary, the currency is called the forint. Please pay attention to this word's pronunciation. Forint. Let's try to say prices in Hungarian. Start by saying 95 forint. 95 forint. 95 forint. Forints don't have any smaller denominations, so you don't have to worry about cents or anything like that. Let's try another example. 70 forint. 70 forint. 70 forint. It's not that hard, is it? The smallest value in Hungarian currency is a 5 forint coin. We don't have 1 and 2 forint coins anymore. Bills that you can see in Hungary are 500 forint, 500 forint, 1000 forint, 1000 forint, 2000 forint, 2000 forint, 5000 forint, 5000 forint, 10,000 forint, 10,000 forint, 20,000 forint, 20,000 forint. Hungary joined the European Union in 2004, and every member should eventually adopt the euro. However, we are not ready to join the Eurozone quite yet. So for the time being, you have no choice but to get familiar with the Hungarian forint. Now it's time for Livia's tips. Even if something costs, say, 550 forints, you can just say 550 and omit the word 100 or even forint. 550. 550. You should ask your friends in Hungary if they want to go shopping with you to practice these phrases. But first, you will have to check if they have other plans or not. Do you know how to ask that in Hungarian? If not, I will see you in the next Magyar Nyelvleckék 3 percben lesson. Sziasztok! Sziasztok, Livia vagyok. Hi everybody, I'm Livia. Welcome to HungarianPod101.com's Magyar Nyelvleckék 3 percben. The fastest, easiest and most fun way to learn Hungarian. In the last lesson, we learned how to count forints, Hungarian currency. Did you practice at home? In this lesson, we are going to learn other useful tips to talk about your schedule. For example, if a friend asks you, "What are you doing this weekend?" Let's start. To ask a friend or someone you already know, you say, mit csinálsz a hétvégén? Mit csinálsz a hétvégén? Let's break it down. Mit means what in the accusative. Csinál is the verb meaning to do. In Hungarian, we indicate the active person with the conjugation of the verb. So to say you are doing, you have to conjugate the verb as csinálsz. Hétvége means weekend. In Hungarian, you have to say at the weekend, so the word becomes hétvégén. Don't forget to add the definite article. It's very important in Hungarian. Since hétvégén starts with a consonant, you have to use a. Mit csinálsz a hétvégén? If you want to ask the same question in a formal way, you only have to change the verb conjugation from csinálsz to csinál. Mit csinál a hétvégén? Mit csinál a hétvégén? What if you are not interested in this weekend? Asking about a different time period is as easy as replacing hétvégén. Tomorrow is holnap. So you can also say, mit csinálsz holnap? Which is, what are you doing tomorrow?
Or you could also put in a weekday, like hétfőn, meaning on Monday, or vasárnap, which is Sunday. Mit csinálsz hétfőn? Mit csinálsz vasárnap? So now, if someone asks you, mit csinálsz holnap? Or what are you doing tomorrow? How can you answer? Here's an example. Munkába megyek. I'm going to work. Megyek means I'm going, and munkába means to work. Munkába megyek. Now it's time for Livia's tips. Mit csinálsz can only be used to describe an activity the person is doing. We don't use this word to ask someone about their job. If you want to know about the other person's occupation, you should ask, mit dolgozol? What is your job? This is a really common question you can ask, or that you might be asked the first time you meet someone. In this lesson, we learned how to talk about your schedule. Can you ask someone about where they are from? Next time, we are going to learn how to use the verb van, to be, and also talk about how to tell people your nationality. I'll be waiting for you in our next Magyar Nyelvleckék 3 percben lesson. Sziasztok! Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hungarian ebook before it's gone.